itt is lennénk, újra folytassuk ugyanitt, ezen a szerveren Let's Play. Igen, és hát és ennyi. Ugyanúgy kémmel vagyok, mondtam, ahogy mindig is. És ugyanúgy, itt vagyok én is. Oliver is, igen. Meg Pepe is. Amint azt még megnézem, elnézést. Pepe is, csak megnézem a Skype-ot, elnézést. Azért a technikai problémáért. Ez a Maxit nem értem, hogy miért nem szed ki, nem lát, hogy mi. Szellőke. Ilyen hülye név már komolyan. Most megkaptam Piróra. Nem szarci szerintem. Jó! Alázom gyerkőcöt. Nem hiszem el! Deadman's Chamburger. Hoppá, 3 kitüntetésem van. Nekem van a legtöbb kitüntetésem a szerveren. Hoppá. Ez nem kitüntetés, az alázás. Az kitüntetés. A Oliver azt alázásnak hívják. Tudom. Ezt eddig minden videóstól hallottam, hogy ez azért az attól van, mert alázol. Nem halt meg. Én akartam. Pepe, meghalsz, Pepe, Én akartalak leszedni. Na. Amúgy írjátok meg kommentbe, mert nem vagyok én sem benne biztos, hogy ez amit Oliver kitüntetésnek mondott, ez igazából... Hogy ez tényleg kitüntetése vagy. Na, már 4. Nem, tényleg alázás. Igen, alázás, mert most kaptam még egyet. Igen, most találtam meg. Úgy tudom, hogy... Na. Nem baj, de aztán láthatok majd tőlem gameplayt is, szóval nem csak Let's Play lesz. A Let's Play-be csak Spy, szóval... Jó van, Pepe. Jó, most meghal. Ilyen! Sniper! Na, szerintem a következő részben viszont már egy gameplayt teszek fel. És miről? Minecraftozunk már. Nem, azt majd Marcival, szóval... Ja, igen, kért Marci, hogy próbáld meg felhívni. Hívjad fel, hogy aztán tudjon csatlakozni. Elnézést, nem tudom. Nem, Oliver még ezt jó, szóval ezt még fejezzük be. Oké. Elnézést, csak már kezdek a Spy-jal kimenni, mert most már ugye egy idő után ugye kijössz belőle, szóval... Az, hogy én rendszeresen játszom vele és nem jövök ki belőle. De néha még bakijaim attól még vannak, mert ugye nem vagyok tökéletes Spy. Abból én szinte egy darab profi Spy-t ismerek, Oliver dögöljén meg, mondom, halljál. Mindig lelőlek. Meghalsz, Peti. Te halsz meg. És még a végén én lőttelek le. Nem hiszem el. Ez ekkora volt. Úristen, és most elment az egyik kitüntetésed, alázásod. Nem baj az. Engem alázott, ugye, mert ő Pyróval van, aztán úgy. Nekem van a legtöbb. Az egész szerod. Nem hiszem el, hogy rohadjál meg. Hol? Na, nem baj. A végén én lőttem le Oliver. Na, ez a behajtóval már csak egy a gond. Meghalsz! Mondom, meghalsz! Úgy. És videó közben. Hoppá. Jó van. Ez azért, ez ironikus volt. Ó, Pete, ja. Vagy Pepe, hogy kellett neked elmozdulni, pont akkor rád lőttem, és ha nem mozdulsz el, akkor eltalál. Na, a fél falá, fú, de örülök neki. De jó, a 8-ból 4 elfogyott. Pedig pont is most lőttelek volna le. Nem. Pedig mentem volna az életért. Na nem baj. Van valami csúnya gyerek. Ez mi? Is ott törözöm. Deadman's Hamburger. 20 kombója. Nem baj, kiszedtem. Még? Elnézést, de kinten vagyok sniperre átváltani, hogy kiszedjem.
Azt ott. Ilyen? Utakot már kilőttem. Jó, nem baj, most már jövünk Spy-jal. Ilyen? Nem hiszem el Deadness hamburger izéjét. Azokat És így már csak 2 kitüntetésem van. Oliver, csúszol le. Tudom, de úgy is első vagyok. A szerveren is? Ja, Igen. nem, ott második vagy. Nem, első. Jó, A hát Janaton. pontos. Pontilag, de izéileg meg. Nem működik ez így. Fancy gun! Jó. Éjjel meghal a gyerek, és meghalt, igen. Á, pont nem szedtem ki. Dobott a gyerek, nem hiszem el, dobott a gyerek, így már csak 1 ponton van. Nem egy pontod van, egy darab alázás. Ja, igen, úgy értem. Ó, sniper. Jó, Nem, Ajaj. nem, abból nem hiszel, buta soldier. Buta soldier. Azt hiszi meghat engem ezzel a kis Jó van. pityának pikával. Ez már a rész, már ez elég gyér lesz. Reméljük. Igen. Nem kapja a golyót, ember. Jaj! Jajjaj. Kezdek félni. Vissza megyek. Na, egy gyönyörű szép ráfordulás, de bemozgattam véle. Elcsúszott az egerem. Jaj, de szép! Ilyen az öreg Peti, ilyen. Ilyen profin játszik. Én már csak ilyen vagyok. Ilyen pro. Ez ám ketyegő volt, ezt nagyon lehetett látni. Elszedett. Én meg a szerveren, kérlek szépen, 4. vagyok. Ha jól látom, igen, nem, 5. Pontilag. Jó? De a Ilyen, csoportban igen, második. meghaltad ki. Én nem haltam meg. Ja, az nem te voltál, bocs. De nem hiszem el. Ó, szerver első vagyok, igen. Fuck yeah. Ja, mert lement a gyerek. Mi, Oli, most miben jó, ha szerver első vagy? Hát, kicsit dicsőség. Már régóta játszasz, az nem nagy dicsőség, de nem hiszem, hogy nem halsz meg. Elnézést, csak Oliver gyorsan lehet szeretném szedni. Most kasztot váltott, igen, tudom, látom. Á, nem hiszem el, sniper. Jó van, ma adok sniper. I'm spy. Jó van, na Mi Oli, is ez? nekem perkedj. Jó, bocs. Ilyet azért nem, Pyróval azért beállsz, az jó, úgy könnyű. De Semmi heavyvel még könnyebb, azt tegyük hozzá. Jó van. Nem feltétlen. De szerintem igen, heavyvel könnyebb. De ez jobb szerintem, mert gyorsabb, meg minden. Meg minden. Jó, ez itt egy izé lesz, tudjuk, ez itt Peti bácsi. Igen, és én el Jó, is be is. szaladt. Be is nyomja az álcát. Jó, Nem én vagyok. tudom. Itt van mögöttem! Láttam, amikor kinyomtad, Peti. Jó van, te mindent látsz. Ilyen 2 kitüntetés. De nem hiszem el ezt a kemperkedést, ez így nem játék, de komolyan. De, Nem. Meg- Nektek, Oliver. gyere át. Nem megyek át. Azért, hogy én is kemperkedjek. Még Spy-on nem nagyon tudok, de valamennyi az eléggé. Jó. 2 kitüntetés.